Na, sziasztok gyerekek! Ebben a videóban ez egy ilyen, tulajdonképpen egy ilyen bejelentő videó lenne. Amiben azt szeretném bejelenteni, hogy egy csatorna úgymond átköltözött. Tehát ezt a csatornára már nem fogok videókat feltölteni. Csináltam egy másik csatornát, aminek a neve az, hogy Sam Channel. Sam Channel. Így írják, de szerintem be is fogom. Sőt, nagy valószínűleg a linkben is megtaláljátok majd. Vagy nem. Na mindegy, szóval itt megjelenik most nektek egy kép. És ebben a képben azt látjátok ugye, hogy megmutattam nektek, hogy ez a csatorna, ezt keressétek. Már volt a 3 videó, két Rocket League-es és egy Minecraftos videó is megtalálható rajta, iratkozzatok fel, lájkoljátok a videókat. Sziasztok!